Gyerekek, itt ül a szélfelüli oldalamon Barnabás matrózjelölt, aki most vizsgázni fog, hogy erre a fantasztikus kincskereső hajóra felszállhasson. Szóval halljuk a verset. Másnap, ahogy az ég alja jövendőlte, csak ugyan széltámadt, mégpedig nem gyönge. Zokogott a tenger hánykódó hulláma a zúgó fergetek korbácsolására. Barnabás, nem kell izgulni. Itt barátok körében vagy, és nagyon is a hajó. Én nagyon szeretném, mint szárazföldi patkány, ezt a kincskereső hajót a munkahelyemnek tudni, és kincseket keresni. Meg is értem. Akkor vizsgázzál. Mit jelent az a szó, hogy jövendől? Jósol valaminek, megmondja a következményét, tehát megmondja, hogy mi lesz a következő pillanatban. Igen, és mit jelent akkor ez a két sor, hogy zokogott a tenger hánykódó hulláma a zúgó fergetek korbácsolására? Ez azt jelenti, hogy a tenger hullámai csapkodtak, és a hullámok szerte fröcsköltek, és közben pedig villámlott mindenütt a tengeren. Rendben van, a választ elfogadom. Halljuk a következő részletet. Volt a hajó népe nagy megijedésben, amint az szokott lenni olyan vad szélvészben. Hiába volt minden erő megfeszítés, nem látszott sehonnan érkezni menekvés. Barnabás matróz jelölt. Mit gondolsz ebben a pattanásig feszült helyzetben, mi történhetett pontosan azon a hajón? Szerintem mindenki nagyon megijedt, hogy jön a vihar. Iszonyatosan fújt a szél, nagyon erős széllökések voltak, és mindenki próbálta megmenteni a hajót, mindenki figyelte a kapitányt, hogy mit tegyen. A kapitány kiadta a parancsot, de bármennyire próbálták azt tenni, irányba tartani a hajót, ez nem ment, mert hiába való volt ez az erőlködés, teljesen felesleges, hiszen sokkal erősebb volt a szél. Isten óvjon minket, hogy ilyen berészünk legyen. Legyen így. Halljuk a következőt. Sötét felhő is jön, a világ elborul, egyszerre megdördül az égi háború. Villámok cikáznak, hullnak szanaszerte. Egy villám a hajót ízről porrá törte. Jó, akkor most próbáld elmesélni a saját szavaiddal, hogy mi történhetett a hajón. Szerintem a szél feltámadt, és ugye meghozta a fellegeket, minden elsötétült, ahogy ugye nagy viharnál szokott ez lenni, és mindenhol villámok voltak. Tehát egyik villám érte a másikat, és hirtelen, amikor már tényleg a legnagyobb elkeseredésben voltak a hajón a matrózok, akkor egyszer csak a főárbócba belecsapott a villám, és ettől az egész hajó darabjaira robbant. Igen. Köszönöm szépen ezt a kimerítő választ. Gyerekek, döntsük el együtt, hogy Barnabás matróz alkalmas-e arra, hogy a hajón szolgáljon. Köszönjük szépen, hogy itt voltál, majd értesítünk. Sziasztok!